Gondoltam, hogy ha idejön, akkor mindenképpen dedikálnia kell egy könyvet, és ez lett a Macskák. És akkor most hallgassanak meg néhány hajtút. Én mondom a számot, és akkor a képet majd Ági mutassa a könyvből. Nem így a könyvből, már képet nem tudod, csak 4-es, 9-es, nyisd ki és mutass. Hát Bánya, odaadod neki. De Bánya abból olvas. Nem abból olvas, itt van. Jó lesz? A 4-es lesz.草むらを飛び出し茶トラ猫星座草むらを飛び出し茶トラ猫星座 Egy barna cirmos ugrik ki most a fűből, s leül japánosan. Egy barna cirmos ugrik ki most a fűből, s leül japánosan. 9-es. スフィンクス猫を墓場まで尾行スフィンクス猫を墓場まで尾行 Én egy szfinx macskát hosszú útján követtem a temetőbe. Én egy szfinx macskát hosszú útján követtem a temetőbe. 11. 猫はブルー私もブルー月もブルー Még egyszer. あ、そっか猫はブルー私もブルー月もブルー A macska kék. Én is kék vagyok. A hold is kék. A macska kék. Én is kék vagyok. A hold is kék. 12. ステンドグラスにはめ込められたシャルト竜ステンドグラスにはめ込められたシャルト竜 Ólomüvegbe foglalták ezt a macskát, a kartauzit. Ólomüvegbe foglalták ezt a macskát, a kartauzit. 16. オッケー 16. オッケー王冠でシャム猫居眠り蔵の闇王冠でシャム猫居眠り蔵の闇 Sziámi macska királyi koronában szundít sötét raktárban. Sziámi macska királyi koronában szundít sötét raktárban. 19. アメショウの額の M は君を奴隷にアメショウの額の M は君を奴隷に Egy nagy M betű az amcsimaska homlokán rabszolgává tesz. Egy nagy M betű az amcsimacska homlokán rabszolgává tesz. 25. 水晶球で子猫一匹動かない水晶球で子猫一匹動かない
Egy kicsi cica mozdulatlanul fekszik kristálypalotában. Egy kicsi cica mozdulatlanul fekszik kristálypalotában. 29. チョコレート猫、溶けているのではないか。チョコレート猫、溶けているのではないか。 Egy csoki macska, talán bizony mostanra már el is olvadt. Egy csoki macska, talán bizony mostanra már el is olvadt. 31. 野良猫と夕菜の風の爪痕。野良猫と夕菜の風の爪痕。 Karmolás nyomok, egy kóbor macska nevű szél hagyta hátra. Karmolás nyomok, egy kóbor macska nevű szél hagyta hátra. 35. マホメットの飼い猫いつの間にやら煙に。マホメットの飼い猫いつの間にやら煙に。 Észrevétlenül Mohamed házi macskája füstfelhővé vált. Észrevétlenül Mohamed házi macskája füstfelhővé vált. 39. 遊女の衣の裾から猫の鈴の音涼し。遊女の衣の裾から猫の鈴の音涼し。 Örömlány ruhája, szegélyéből macska csengő hangja bűvös ám. Örömlány ruhája, szegélyéből macska csengő hangja hűvös ám. 43. 暇持て余すマンクスのお尻急下降。暇持て余すマンクスのお尻急下降。 Nézzék meg alaposan a képet, jó? Unatkozó Manx, végbélnyílása alvó vulkán, békés krátere. Unatkozó Manx, végbélnyílása alvó vulkán, békés krátere. Következő a 47-es. 死のとこでレーニンが抱く猫の名不明。死のとこでレーニンが抱く猫の名不明。 Ez főleg az idősebbek fogják nagyon élvezni. Halálos ágyán Lenin homályos nevű macskát tartott kezében. Halálos ágyán Lenin homályos nevű macskát tartott kezében. 49-es. 南極帰りの三毛ぬかのオスめでたけ。南極帰りの三毛猫のオスめでたけ。 Kalikó macska, jaj, milyen jó, visszatért az Antarktiszról. Kalikó macska, jaj, milyen jó, visszatért az Antarktiszról. ラスト。 Hát, még van egy, az 50-es. Szájgó deva, はい、 goju. 宇宙ですね。我が死後もローマの猫ら恋を語る。我が死後もローマの猫ら恋を語る。 Róma macskái még halálom után is szerelemről szólnak. Róma macskái
még halálok után is szerelemről szólnak. どうもありがとうございます。今朝 Köszönjük szépen!